2552-ben, a Covenant külső permi inváziójának évében egy hős tűnt fel, a Cyborg, akit Master Chief néven ismertek. Chief elvezette a Covenantot a világűr szélére, a Halo gyűrű világára. Itt a Halón szerzett tudomást a Covenant armada nagyra törő tervéről, melynek célja az emberiség és szülőbolygója a Föld elpusztítása volt. Halo védelmét felhasználva Master Chief elpusztította a gyűrűvilágot és vele együtt a Covenant flottát. Az inváziónak vége volt, és bár erről a Földön senki sem tudott, a Covenant nagyban készült a visszatérésre. Azonban az első és a második Covenant invázió között volt egy bár rövid, de véres polgárháború az emberek között. Férfi a testvére ellen, vörös a kék ellen. Ez azoknak a történet. Ez meg mi? Te meg mit művelsz? Te csak ne kurtíts, ne! Figyelj, én felolvasom, ami a forgatókönyvben van, te pedig bármit mondok, leírod, okés? Ne írd le mindent, amit mondok, csak ami benne van a Ez nem vicces. Oké, na ezt nem mert ez más... Először is ez sértő, másodszor meg nem vagyok faszopó. Komolyan, én nem vagyok faszopó. Ez gonosz volt. Csak nyomd be azt a rohadt logót, rakj a logót. Ehhez mit szólsz? Ja, azt hiszem kérem vissza az előző 2 percet az életemből.